Tisztelt honfitársaim, mára kiderült, hogy a tegnapi választáson több mint 2.250.000 szavazó támogatta a Fidesz-KDNP listáját és jelöltjeit. A Nemzeti Oldal, a mi politikai közösségünk ma ekkora Magyarországon. Hálás köszönet minden támogatónknak. 2014-ben ugyanennyi választópolgár támogatásával hatalmas választási győzelmet arattunk, tegnap ugyanez csak a tisztes helytálláshoz és a vereséghez volt elég. De a Nemzeti Oldal szavazói mindig számíthatnak ránk. A Fidesz Magyarország legösszetartóbb politikai közössége, évtizedek óta szolgáljuk hűségesen a magyar embereket, és a következő években is így teszünk majd. Az a tervünk, hogy a szavazóinkkal közösen megvédjük a Nemzeti Oldal vívmányait, a következő hetekben újjászervezzük magunkat, elmegyünk minden választókerületbe, összehívjuk az önkénteseinket, aktivistáinkat, képviselőinket és jelöltjeinket, április 28-án pedig országos választmányi ülést tartunk ma. A munka elindult. Hajrá Magyarország, hajrá magyarok!